és ezzel üdvözlök mindenkit egy újabb végigjátszásban. A mai napon elkezdjük a What Remains of Edith Finch című sétaszimulátort. Ez egyfajta sétaszimulátor, eléggé story orientált, és itt rögtön az elején szeretném megköszönni Hamunak az ajándék példányt, amivel megajándékozta a csatornát. Köszi szépen! És ami még fontosabb, hogy a játékhoz pár nappal ezelőtt elkészült a rajongói magyar felirat, úgyhogy magyar felirattal tudjuk élvezni ezt a történetet. A játékot egyébként... Igen. A játékot én néhány évvel ezelőtt kedvenc videósomnál már végignéztem. Én magam még soha nem játszottam vele, ugye személyes tapasztalatom nincs, de a történetet ismerem, tehát nekem úgymond nem lesz teljesen új a dolog, viszont személyesen most játszok vele először, úgyhogy ebből a szempontból egy első végigjátszás, egy first play, vagy blind let's play, ahogy tetszik, lesz. Na, úgyhogy igen, azt hiszem mi vagyunk Edith, és azt hiszem az a játéknak a lényege, ha jól emlékszem, hogy ki kell deríteni, hogy a elhunyt családtagokkal pontosan mi is történt, mert hogy az egész családfában azt hiszem Edith maradt egyedül, ha jól emlékszem. Úgyhogy... A lot of this isn't going to make sense to you, and I'm sorry about that. I'm just going to start at the beginning, with the house. Nem én tekertem el, hanem a játék automatikusan elsötétítette a képet, mángot. Igen, tehát ez a játék, ha jól tudom, 2017-ben jelent meg, és annyit csináltam még a magyar felirat telepítésen kívül, egyetlen fájl kell bemásolni a játék mappájába, és kész vége, tehát pofán egyszerű az egész, hogy a különböző utófeldolgozások vagy post-processing effekteket kikapcsoltam Inify-ban, mert sajnos menüben arra nincs lehetőség, tehát a menü úgy néz ki, hogy bár minden ultrán van, viszont a post-process effektekhez nincs külön beállítási lehetőség, ezért én azt Inify-ban tettem meg, tehát konkrétan ugye a Chromatic Aberration, Film Grain, Depth of Field, és még valamit kikapcsoltam. Ezekre a játékokban abszolút semmi szükség, ezek undorító filmes effektek, amelyek engem filmekben is zavarnak. Na mindegy. Oké, tehát, igen. Disappeared when I was 4. It was like the house just swallowed him up. Bátyám Milton eltűnt. Eltűnt. Ha tud bármit Miltonról, kérjük értesítse az Orcas szigeti rendőr kapitányságot. Milton Finch. De alacsony a felbontás. Nem le... Várjál. Pedig ultrán van a textúra minősége. Ja, itt textúra, hülye vagyok, itt van. Textúra minősége ultra. Úgyhogy igen, ez így ki van maxolva. Micsoda? Nem nagyon lehet. De nehezen lehet elolvasni. Nagyon-nagyon alacsony a felbontása. De mindegy. Milton Finch. Életkor az eltűnéskor 12 éves. Na, hát akkor haladjunk. Úgyhogy ja, ezeket az undorító filmes post-process effektektől remélem, hogy megszabadultunk. Hát, elméletileg, hogyha az inében... But I wasn't allowed inside half the rooms. Elvileg, hogyha az engine.ini-be beleírod a system settings alá, vagy a system settings-re kapcsolatban zárójelbe kell tenni, és az alá megadod a különböző variáció, a C-varokat, tehát a változókat, hogy mit hogyan akarsz beállítani, akkor elvileg az felülbírálja azt, ami a játékban be van állítva, elvileg. Ennek az egy előnye van az Unreal Engine-nek, hogy változókat lehet benne. És én úgy látom, hogy amúgy mintha működne, mert nem látom ezeket a
undorító filmes post-process effekteket, úgyhogy egyelőre jók vagyunk. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. És akkor nem akarod őket kivenni, ha már nem? Oké. I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. Jaj, igen. Az összes családtagja meghalt. És én itt nem tudok. Ó! Ki lehet nyitni? Jó. Mint mondtam, én ezen most játszok először. Hát az ott nem lett lefordítva. Ah, szép, szép. Még wind effekt is van. Minimális, de van. My mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Aha. Van egy kulcs, ami nem tudja, hogy mit Maybe nyit she ki. thought I'd know. Or she thought that the mystery would be enough to bring me back. Hát a növények sajnos nem reagálnak a játékosra, Edith karakterére. Mint látható, nem történik a növényekkel semmi, nem hajolnak el, stb. De Edith teste az ki van dolgozva, látod? The Finches, a Finchik. Finchik! Oké, merre menjünk itt? Nézzünk le először az erdőbe? Én azt mondom, hogy nézzünk le az erdőbe. Igen, még egy dolog gyors így az elején. Az esetlegesen előforduló sebesség problémákkal nem tudok mit kezdeni. Mivel Unreal Engine 4-ről beszélünk, bármilyen súlyos sebességbeli probléma előfordulhat, logikátlanul, előjel nélkül. Úgyhogy azokkal számolni kell, azokkal nem lehet mit csinálni. Főleg, hogyha shader compilation stuttering fordul elő, akkor azokkal meg pláne nem. Igen, sajnos a növények nem reagálnak semmire, tehát ütközés detektálást nem csináltak. Ja, a Milton, aha, oké. The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. Igen, ugye, mivel Edith maradt egyedül a családból, ő örökölte meg a házat, gondolom. Tehát elég mélyen be lehet menni az erdőbe. Hopp, csak eddig. Aha, láthatatlan fal. Oké. Szeretem feszegetni a játék határait. Játékok határait. Játékhatárok nélkül. Ho-ho. Hűha. Várj, mert tovább is el lehet menni. Elég mélyen be lehet menni az erdőbe. Oké. Mindenhol a újság, hogy eltűnt a Milton. Mindig először abba az irányba szeretek menni, ami nem a progress irány. Remélem, hogy ez nem az. Ja. Levéltextúrák nem rosszak amúgy. Oké. Ja. Ó, de kár, hogy a növények nem hajolnak el rendesen. The woods around the house have always been uncomfortably silent. As if they're about to say something but never do. Segíteni az immerziót akartam mondani. Talicska. Oké. Ez is olyan, mindig fura volt nekem, hogy bizonyos növények kaptak wind effektet, a szél effektet, mások meg nem, látod? Ez itt mondjuk meg sem moccan. Ezek a lila növények. Ja. És itt a szimulátorban szerintem azért jó lenne ilyen dolgokra mondjuk figyelni, hogy azért lehetőleg legyen akkor minél realisztikusabb. The house was exactly like I remembered it.
the way I'd been dreaming about it. Ja, hogy ez a progressz irány. Remek. Várj, én innen jöttem ki, akkor el lesz a másik. Úgy, futni nem lehet? Megnyomom a shiftet. Az csak a zoomolás. Ugyanaz, mint a jobb egérgomb. Isten, mekkora szarvasé! Hello! Hova ment? Akkor szerintem ez lett volna... Másik irány, egy alternatív útvonal lett volna. Itt jöhettünk volna akkor fönt is, ugye? Steam Achievement! All roads! Láttam pár patanyomot. Igen, láttuk, hogy minek a patája volt. Szép nagy szarvas volt, igen. Oh. És akkor várjál csak, hogy is voltunk? Ja, aha, igen, itt nem tudtam, merre kell menni. Jó, akkor oké, akkor ez csak egy alternatív út van ez a fenti út. Oké, na hát most már ezt is tudjuk. Szeretek mindent megnézni a játékokban. Mindent látni akarok, mindent. Itt fel lehet. Oda né. Ha. Le lehet pottyanni? Potty. Nincsen fall damage. Jó. Ez nem baj. És sajnos még hangja sincs annak, amikor bemegyek így a sűrű növénybe. Még hang sem jelzi azt, hogy én ilyen növényeken keresztül gázolok át. Hát ez azért mondjuk jó lett volna, ha lett volna. Meg rendes animáció. Elhajlanak a levelek. Immerzívebb lenne. Immerzívebb. Oké. Úgyhogy a játékban sok jelenet... mennyi újságpapír. Sok jelenet számomra ismerős lesz. De ugye néhány éve én ezt végignéztem másnál. De hát az nem magyar felirattal volt, úgyhogy... megnézzük magyar felirattal. Már csak azért is végig akarom vinni, meg kíváncsi vagyok a magyar feliratra is, meg hát az azért egy story-orientált játékban nagyon-nagyon sokat segít ám. Hogy nem kell fejben folyamatosan fordítsak. Békák. Ajaj, na, mert először... As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. Edith most már 17 éves. Félt a háztól. Ezek miatt? Talán. Egy kis pár éves gyerek ezeket hiheti szellemeknek, nem? Vagy nem tudom. Hey! Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Hát igen.
Bejöttem a garázsba. Fogyasztó. The power had been turned off the night we left. Mi meglepő, nincs áram. Persze, hogy nincs áram. Most nem tudom, bentről ki lehet... Ajajajajajajaj. Sok év után. Azt nem tudom, hogy a főbejáraton is be lehetne jönni, vagy belülről ki tudom nyitni a főbejáratot vajon? I felt like I was home. But instead of a family, there were just memories of one. Így van. És elég csúnya emlékek lesznek itt. Edith, Eddie, Dawn, Louis. Loving Memory, Louis Finch. 88-tól 2010-ig. Love Brother to Edith. Almás pite, oda néz! Ott a recept, az almás pite receptje, tessék! Aki akar almás pitét csinálni, ott van. Tessék, 1 kg hámozott szeletelt alma, 2 evőkanál víz, oké. Itt. Like how after Louis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon. Except our cat, Molly. Volt egy cicus, Molly. Or how only one restaurant would deliver to our house, so we had Chinese a lot. Oda néz, és a könyveket is lefordította a srác. India ízei, tájföldi, kóstoló, lissó, víz, élesztő. Ez csupa szakácskönyv, kozmikus konyha, japán konyha örömei, azt a mindenségit. Az óceán éléskamrája. Különös receptek. Az északnyugati séf. Ez igen. The table was still a wreck from the night we left. It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. Elég érdekes összehasonlítás, de igen, akkor nagyon gyorsan léptek le innen, ha mindent itt hagytak. De jó ég. Mondjuk arra nem emlékszem, hogy miért kellett ilyen gyorsan elmenniük. A részletekre már nem emlékszem, csak egy-két emléképem azért van a játékról. De minden azra azért nyilván én sem emlékszem. My mom was the only one of us who could imagine Great Grandma Edie living in a nursing home. Hogy fúj a szél kint. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth. Itt ki lehet? Nem. Jó nagy tévé. Even the fireplace had a story. Edie told me the bricks came from the original house, after it sank. Oh. Oké. Érdekesen tűnik el a felirat, a szöveg. És azt a mindenit! Ezeket is lefordította a srác, aki csinálta a magyar feliratot. Respect. 51 történet, álmodozók meséi, azt a mindenit. Átváltozás. Vadászrostélyos. Az óceán éléskam, igen, azt láttuk. Boszorkánykonyha. Nyers, szárnyasok. Ez mind szakácskönyv, nem? Hát jó, nem mind, de a legtöbb.
vagy ahhoz kapcsolódóak. Bábeli könyvtár. Itt aztán nagyon szerettek ezek olvasni, az biztos. Ide kell a kulcs szerintem, ami Edithnél van. Barbara. Great-Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. Az igen. Dean nagyapja csinált az egész házat és azt a kis játékot. Az igen. Nem tudom miért kommentálom, amikor el tudjátok olvasni a magyar feliratot. Barbara Finch. Igen, majd a játékban látni fogjuk, hogy tényleg olyan, mintha el lett volna átkozva ez a család. A lot of things got left behind in the whirlwind of that last night. Felfordulás. Őha? Na most engem az érdekelne... várj, ez a főbejárat. My mom wasn't much of an optimist, but she never stopped believing that my brother Milton was alive. Nincs lámpám? Várjál, mielőtt még fölmegyek... de kell nem lehet futni. Tudod, hogy mit akarok megpróbálni, ugye? Csak kíváncsiságból. Hát nem néztem meg a főbejárat környékét kint. Vajon visszaenged a játék? Nem! Ez annyira utálom a játékokban, amikor átmész egy bizonyos ponton, és utána már nem mehetsz vissza. Mármint az olyankor gond, amikor nem egyértelmű, melyik a progressz irány. De utálom az ilyet. Főleg, ugye azért gond, mert checkpoint alapon mentési rendszer. Azt hiszem. Nincs külön mentési opció. Remek. Pedig igen, meg szerettem volna nézni, hogy itt az ajtó túloldalán, tehát kint, mi van ott a főbejárat környékén. De hát most már nincs rá esélyem. After Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Lewis told me there were secret passages, but I never believed him. Ez is kulccsal nyitható. Lehet, ez a kulcs, ami Edithnél van, mindent ki tud nyitni? Ez össze a zárhoz jó? Hoppá! Turns out, my mom was really good at keeping secrets. Nemo kapitány. Első fejezet a bolygó zátony. Ilyenkor egérrel kell mozdulatokat csinálni. Aha, fölfelé. De várjál, hogyha én itt most bemegyek, akkor megint itt le lesz zárva a visszaút, és onnan nem nézhetem meg a ház többi részét? Én azt nem akarom, na várjál. Akkor először nézzünk körbe mindenhol. Molly. 37-47-ig, ugye igen, a cica 10 évig élt. Barbara. Barbara was a child star for 2 years, until America grew out of it. Oké, gyerekszínész volt.
Aha. Biztos, hogy a család nagyon szeretett olvasni. Az szétszentség. Esszusom. My Friend Bigfoot. Barbara Finch, aha, igen. Az egyik filme. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. Hát igen. Ez nem lep meg. Ja, szárnyasok. Sven Hofstadt Finch és Eddie. The last time I was in Edith Sr.'s room, I was 10 and she was painting my portrait. Okay. Mindegyikbe be lehet kukucskálni, Gregory. As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. Fürdőszoba. Kelvin. My Grandpa Sam spent 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin. Íj. A lelkek köztünk járnak. Svéd népesség. Tessék! A naptól keletre, a holtól nyugatra. Norvég mítoszok. A rozmár és az ács. Vász? Sárgapalástos király, Necronomicon. Körködös romok, 100 év magány, magántanulás, kérdések és válaszok, végtelen tréfa. A bizarr. Itt aztán mindenféle könyv van. Csak a könyveket meddig tarthatott lefordítani. A címeket is, és megcsinálni, hogy így passzoljanak a textúrákra, te jó ég! Nem kevés munka lehetett a magyar felirattal amúgy. Itt már benéztem egyébként? Nem, ugye? Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with, if she hadn't died in 1947. Molly nem a macska volt? Vagy hé? Nem azt mondta lent a földszinten, hogy a macskánk Mollynak hívták, nem? Na, oké, akkor most már szerintem mehetünk tovább. Itt. Zsíkéták. Reading this, maybe it sounds like I had a plan. From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. But I had no idea what was behind that door. És végig múlt időben meséli azt, ami a képernyőn történik. This was gonna lead. I grew up looking at Molly's room through the peephole. Molly szobája. Ne, akkor az is egy gyerek I felt volt. like I'd stepped behind a painting. Tök úgy emlékeztem, hogy a macskát hívták így. Molly's gerbil had a tiny bedroom with its own even tinier gerbil cage. Jézusom. Poloska, 9 élet. A kis üvegcipelő, Észak-Nyugat-Amerika madarai. A mesék meséje, a vadonszava. Ez Maria. Molly Finch. December 13th, 1947. Dear Diary,
I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. Igen, a karakterek múltját a játékos fogja, hát úgymond személyesen átélni. Tehát most Mollyt irányítjuk. Az egerek The eledele. gerbil food was dry, but I didn't mind it. My Halloween candy was all gone. Mom, can I come out now? Sweetheart, it's late. Go to sleep. Ügyet. És halacska. Bizony, tényleg Molly, nagyon picike még. I kept eating and eating. Mein Gott! I ate a lot of things that night. Mindent összevett, és lehet, hogy ezek mérgezők, ezek a bogyók. Könnyen lehet, hogy mérgezők. Mindent összevett. Hát... legjobb esetben egy csúnya hasmenés lesz belőle, de lehet, hogy sokkal csúnyább vége lesz. Then I heard chirping outside my window. Oh nein. It was a barn swallow going back to her nest. I reached out for her. Jaj, ne. And suddenly... I was a cat. Was? Hä? Okay. Okay. Erre nem számítottam. És hogy tudok... I tried to be quiet, but the bird was really scared. Várjál csak. Mom and Dad didn't even look at me. Lehet, hogy csak ezt álmodta, vagy azt hitte, hogy macska, és itt mászott kint a tetőn, vagy nem tudom. Aha, ott van. Hopp! Elkaplak! Hopp! Nem lesz ennek jó vége, ugye? Alter. Hopp! I jumped and I almost got her. I could tell she was getting really tired.
le fog esni, ugye? Valójában nem macska vagyunk, csak azt hiszi magáról a kislány, hogy macska. És akkor le fogunk esni, mi? Nem tudom, mondom, minden részletre már nem emlékszem. De ugye a játék arról szól, hogy... Now I was up in the big tree. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. All I cared about was eating that mama bird. Egész játék arról szól, hogy Edith hogyan veszítette el a családtagjait, és a játék ezt mutatja be. Úgyhogy ez nem lesz egy vidám játék. I gobbled her up. And suddenly, I was an owl. Was? First, all I heard was the wind. Then I heard little teeth nibbling in the grass. Hé? Én irányítom a madarat. Hé? Rabbits. Was? I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. I swallowed him up, and I didn't chew one bit. Then I flew off to find something bigger. Még nagyobbat! Megevett egészben egy nyulat, és még nagyobbat akar... Az igen. Ez van gyomra. A rabbit. Steam achievement. She was almost too big to carry. I started choking, but I couldn't stop eating. And suddenly, I was a shark. Was? Hä? Hä? Wie? Hä? Was? Mi van ezzel a játékkal? Mi van? Houston, van egy kis gondunk. Megfenek lettünk. Na, gyerünk! Oh, gurulok! I rolled off the cliff and into the ocean. Now, I was hungrier than ever. Space-el lehet gyorsabban úszni. I wanted fat, juicy seals. El kéne kapni valahogy, de... Jaj! Nem olyan egyszerű az irányítás, pontosabban ennek a cápának az irányítása nagyon rossz. Katasztrófa. Nagyon-nagyon rossz az irányítás. Te jó ég. I tore off her flipper and it tasted really good. Mi van ezzel a kislánnyal? Mi baja van? Heilige Gottes Maria! Ez a kislány úgy viselkedik, mint valami kannibál sorozatgyilkos. Grabbed on tight. When I was so hungry, I jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed. Was? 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 Hé? Oh Gott. Now Ez I was a undorító. monster, and I smelled people everywhere.
Ja, most már embereket is akar enni. Jó. Nem tudom, hogy jó fele megyek-e. I was big, but I moved real quiet. Befolta egyben az embert? I wanted to stop, but also I didn't. Passenger, I was still hungry. And to cross the water, I wanted the new, something I had to have, so I swam towards it. Mi van ezzel a kislányom? I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. Ez nagyon beteg. Ez a kislánya valami nem stimmel. Ez elég undi amúgy. Oh! Ja, ez érdekes lesz. Kijöttünk a rotyóból. Most a Finch házban vagyunk amúgy? Molly, ó jaj! Igen, szerintem igen. És most mit kell keressek? All my stomach started growling. And suddenly, I was me again. I held my breath for a long time, but I couldn't hear anything. I think it's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to feed, and we both know I will be delicious. I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Mentés. Oké. Ott egy tita! Nézd! 47 december. Most viszont ebből a visszaemlékezésből nem derült ki, hogy Mollyval igazából mi történt. Mert azt a szörnyet, mindent, amit átéltünk, a macskát, a cápát, ezt a kúszómászó, undorító izét, kígyószerű I izét. can't describe it, but I felt like some part of Molly was still here. Ez Molly ezt csak beképzelte magának, tehát ugye hát kislányát, ugye a képzelete az határtalan. De a semmi nem tudja megenni, tehát hogy most nem derült ki, hogy vele akkor mi történt. De lehet, hogy kifog. Oh.
This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Edie would have, but Mom didn't like bringing up the past. So, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. A kislányt és a cicát is Mollynak hívták. Akkor jól emlékeztem, nekem igazam volt akkor. Hát... De hogy megváltozik a szín, látod? Ha ide közel megyek, teljesen megváltoznak a színek. Érdekes. Most akkor én itt nem tudok bemenni, ugye? Itt nem tudok mit csinálni. Jó, a másiknál lehet. I spent a lot of time in Great-Grandma Edie's room. Déd nagymamám Edi. Zurpi. 92-90. Ezek madárkák voltak. Madárketrecek. A Gemini csillaghajó. Kilövés sötét vizeken. Azt a minden. Louis died a week before we left, but Edie had already started to memorialize him. Edie knit me a new pair of gloves every year, just in time to replace the old ones. Igen, most is ugye az egyik kesztyű van rajta, igen. Öreg varrógép. Louis 88-tól 2010-ig. Her room was like a museum. Hát igen. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune and misfortune. Ez egy norvég családnév. 500 éve kísér a páratlan szerencsés a balsors. Ajjajjajjajjajjajjaj. Odin Finch buries the latest victims of the family curse, his wife Ingeborg and their newborn son, Johan. Na, a játék már most megerősítette azt, amit korábban mondtam, hogy ez a család, mintha el lenne átkozva. On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. Az igen. But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. Nem tudott elmenekülni az átok elől. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. Az Eddie ugye ő a déd nagymama. Edithnek a déd nagymamája. Jó, ezeket már láttuk. Oké. Ezeket, jó, ez megvan. Whatever's wrong with this family, it goes back a long ways. Odin 1880-tól 1937-ig. Ingeborg volt a felesége, és Johanna fia, és mindkettőt eltemette. Azt a mindent. Mentés. Rejtelmes halál, és ami azon túl vár. Elszakad az életfonala. Odin Finch. Rakétára fel. A fényképező. Ez valami zsékategóriás horrorfilmnek a címe. A fényképező.
Ja, mi az? Vakond ember a Finch ház alatt. Hé? Edie gave a big interview about a mole man living under the Finch house. My mom was furious. VH-sek. My friend Bigfoot. Mindenféle Edith interjú. Összeesküvés most. Szemfotó bemutató. Különös Amerika, a Finchek. Esti filmek. Molly vázlatok. Freskótervek. A 72 éves öregasszony nem hajlandó elhagyni a szigetet egy kis erdőtűz miatt. Eddie marad. One summer, they evacuated the island, but Edie refused to go. For a few weeks, she was a celebrity. Bölt 1937. Evan Finch. When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. She could have, but she didn't. Hát igen, elég, ha csak egy aprócska dolgot prezentál máshogy az ember, és akkor más lesz belőle a sztori idővel. Igen, igen. Mint a valóságban. Micsoda? Preparálás házilag. Ajajaj. Sárkány gyilkolt Fincheknél. Sárkány alakú csúszda. Szerencsétlenség a Finch család kertjében gyászba fordul az ünnep. Even in her 90s, sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. Gyönyörű, igen. Hát ez csodaszép. Ja. It was a pretty big trace. Mint ilyes nyom. Mi? Ó, itt is van egy lakat, nézd már. There is a secret in this bathroom. Igen? Hát most is a dédnagymama által egyik kötött kesztyűje van rajta ezért Edithen. There's Jól a lehet secret látni. in this bathroom. Igen, van egy titok ebben a fürdőszobában, így van. It's in the last place you would look. It isn't in the cupboard. It's hidden in this book. Oh! Oh! Okay. Azt a milyen... Sven gave Sam an old camera he'd refurbished. He never put it down. Mennyi rejtel zug van ebben a házban? Kelvin Finch. Milton. Mentés! Oké, ez valószínűleg, igen, ez Kelvin szabálya, aki úgy látszik, hogy nagyon nagy űrrajongó volt. Fogságban az 5 nagy hadvezér, Sam Finch. Odin Finch National Park. Hogy ketten voltak, nem, mármint, hogy Sam
És a Kelvin, ugye? Sam, ő ilyen militarista beállítottságú volt? Mintha a plakátok alapján nekem úgy tűnik. És a Kelvin volt, aki az űr felfedezésért rajongott. Arra nem lehet. Ford Kelvin! A Kelvin erőd. Ha igen, itt ketten voltak, igen, meg Samnek az erődje. Ez jó. Fotók. Ó, ide is föl lehet menni, oké. Jó. Command Center. Ez jó. Ott van fenn a parancsnoki központja. Igen? I knew Grandpa Sam had a twin. And that he never talked about him. Sam volt a nagybácsi, akinek az ikertestvére volt a Kelvin. És róla soha nem beszélt. Ő is korán halt meg valószínűleg. Na, megnézzük ezt a Command I guess my Centert. grandpa didn't like history any more than my mom did. Hát, hogyha nem túl kellemesek az emlékek, akkor nem is kell őket reklámozni. 56, 11 évesen, te jó ég! A Neptunus és a Mars. How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. Okay. Ez Samnek az emléke, ugye? Most Sammel játszunk, gondolom. My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. At the funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. I think Calvin always wanted to fly. No, ne, azt... Ajaj. Le fog esni a hintáról. But that day, Ez túl sok. he finally Ez túl made sok. up his mind to do it. I told him going around was impossible. Nem tud átfog... Maybe if I hadn't said that, maybe if the wind hadn't picked up, Ha a szél nem támadt volna fel... Ojjaj. then maybe he'd still be here. But I doubt it. Nem I think akarom. he'd already made up his mind. That's what I want to remember about my brother. Nem akarom. Elfordult. The day he made up his mind to fly. And he did. Alter. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. Hát... 11 éves gyerek és űrhajós akart lenni, repülni akart. Ezt... Basszus. Jézusom. Mentés. Oké. After the funeral, Edie roped off Calvin's half of the room. Hát, igen. Nem csoda. Mom said Grandpa Sam enlisted at 18 and never set foot in the room again. Ó, 18 évesen vonult be a seregbe, és azóta nem jött haza. Jaj. Ez mi?
De érdekes szerkezetek vannak itt. Fölfelé! Gyerünk! Hát ez milyen menő már! The passages were a pretty tight fit. They'd obviously been built for smaller hands and bellies. Most várja. Várj egy kicsit. Most nekem... Ez egy shortcut. Aha. Aha. Ez itt kicsoda? Edie's father Odin built the original house. Igen, itt már jártunk. Na, mehetünk föl, vagy bemegyünk Barbara szobájába. Volt egy titkos járat Barbara szobájába. Growing up, I always thought of Barbara as a child star. Igen, gyerekszínész volt. Ez a zenei aláfestés, ez nem sejtett sok jót. Oh. I never thought about how hard it must have been for her afterwards. Na, itt van. 16 éves volt, te jó ég. Dreadful Stories. Of all the 61 stories people október. wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one. Barbara Finch utolsó meglepetése. Oh, Jack here with another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it The Surprise Ending of Barbara Finch. As a child star, Barbara was famous for her scream. Now at 16, she was all washed up, a has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Getting better. I think you just need the right motivation. Her biggest fan and current boyfriend, Rick, was about to demonstrate when... Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven. He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Okay, I'm hearing frustration, but I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orcas Island tonight. Police are urging residents to... That came from the basement. You're right! Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. I'll be back in a sec. 20 minutes later, Rick hadn't returned.
So Barbara went to look for him, right on cue. Mint egy 80-as évekbeli horrorfilm. She reached for the music box. Ja, az újságon belül nekem kell irányítani, na jó, ilyet még nem sokat láttam. Most nekem kellett tekerni. She listened for Rick, but the house was silent. Ez milyen jól meg van már csinálva. She found Rick's clutch and imagined the worst. Ezt nagyon jól megcsinálták. Vász? Na jó, ez tetszik. Ezt nagyon-nagyon jól megcsinálták. Ez egy zseniális húzás. Was? Mondom, de 80-as évek elejei amcsi horror. The old fridge rattled and grew still. Oh dear! Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and you... She threw him out, but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still holding it when she fell asleep watching the late picture show. Hours later... Barbara! Walter, what's going on up there? Ah! Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter. Lehet, hogy már az tényleg dead az a gyerek. Nem lehet az asztalt? Nem. Hát ez... Az órát nem lehet leverni. Ezt? Ez sem. Hát nem minden tárgy kapott azért fizikát, de... Ja, itt semmi. Ja, itt semmit nem lehet szétverni. Érdekes, az előző, ott lenne a pincében, ott mindent lehetett mozdítani. Haha, olcsó trükk. Ilyet már láttunk sok horrorfilmben. Csak labdával csinálták. Walter, are you there? Walter had vanished, but his bedside radio was still on. Orcas Island police described the man as 6 feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Barbara turned, saw the hook man, and was speechless. He was quite smashing. He couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara, there's gotta be another way out of here. Kell lennie másik kijáratnak.
her part beautifully. Mollinál vagyunk. She thought about abandoning Walter, but just couldn't do it. Molly's door hadn't been opened in years. The hinges groaned. Ezt mennyire jól megcsinálták, nem? He wasn't moving, but she sensed the story might not be over yet. Hát ez zseniálisan meg van csinálva tényleg. Ez a képregényen belül kell irányítani, ez... Nem sok játékban látni ilyet, nem? És nem lesz ott a csávó. Fogadunk? Nem lesz ott. A tipikus horror klisé. Ez az egyik leggyakoribb, legszállalmasabb horror klisé. Ez minden amcsi horrorfilmben ez van. Így van. All she heard was... Someone at the door was dying to speak to young Barbara. At the door, she heard whispering. It was coming from inside the house. Oh dear. The monsters had come to surprise her. For Barbara, it was a dream come true. Then she saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen. She was going to be famous. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. I wasn't there myself, but I hear Barbara was magnificent. Poor girl. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick, who disappeared the same night. And little Walter, hiding under his bed the whole time. He took it all pretty hard, but that's another story. As for Barbara, tucked inside the music box is all they ever found of her. Her ear. Now that's what I call a real eerie tale. Edie told me all Barbara wanted was to be remembered, as absurd as that comic was. Maybe what Edie saw was a happy ending. Most akkor jól értem, hogy gyakorlatilag Barbara úgy halt meg, hogy a pasia megszervezte a meggyilkolását? Mert hogy csak úgy tudott olyan sikítani a Barbara, amilyet ő szeretett volna? Nekem ez jön le ebből. Hogy a stábot vagy a színész kollégákat így meghívta, így titokban rendezett egy ilyen
horror jelenetet, ilyen üldözésszerűet, aztán megtámadták, vagy meggyilkolták, vagy hát ha úgy, akkor tud egyet úgy ordítani, vagy... Ez mennyire beteg már? De jó ég! Na jó, legyen első résznek ennyi, innen fogjuk folytatni az Edith Finch történetét, meg a Finch család történetét. Ugye megnéztük Molly, Barbara, Kelvin és Odin történetét. Úgyhogy többiek még vissza vannak, hát kíváncsi leszek, hogy folytatódik. Ha tetszett, nyomj egy lájkot és innen folytatjuk. Szevasztok!